Hajjel, köszönjük a magyar Zoltán. Fogadnak, start. Jó van. Melyik akadályok maradnak? Vagy más? Hihetetlen. 190. Ja, ennyi? Ugyanúgy végig megy. Nem. Magyar Zoltán a Balaton elejé közsegyi lovasklub versenyzője, segítőtől Magyar Milán és Méd Antalné. Lobai Madár, 4 éves Fekete Nóniusz Mér, Nino 4 éves Vörös Magyar Félvér Herél, Nyuli 9 éves Szürke Magyar Félvér Kanca, és Léna 6 éves Pej Magyar Félvér Kanca. Negyedik kocsiban könnyű magyar hámban vannak a lovak fogatolva. Négy ló megindulnak. Meg a csávó. Jaj. Megindul a 4 osztán, hogy csávó kapaszkodhat már. Ino! Keredik a pantójukat. Itt voltam egy nagy barátom, hogy mered szépen. Ja, tudom. Nem állj kapani. Jó. Paszpannál megy le. Jó mennek, szépen mennek. Hány hibája van, Csaba? Hát én úr, nincs beréva. Mindjárt végig. Jó is megy az. Megy ám a hozzá. Ostorhegyesek elnevezése. Nehéz még a Ezt a lovakkal meg ott csinálom, amelyik pártoljuk. Megfigyelted át, mint egy kő. Ja, de ez az juhalmazás, az ám azért. Igaz, Gyurika, az a vezér? Az nem ér ott semmi. Csak ott sétál mellette a Gyurika. Igaz, Gyurika? Fájtsak sétál. Nézzük a dárát, oda várnék. Figyeljék meg, Oda, minden fogadban, 4-es fogadban, megérteni a zsakzabot. évfőnapja. A fogadot irányítja, ebben a fogadban a Gemlősló Dinohoz a Deresei. Nézd meg, hogy áll ki a fáj. Jobbra-balra kívánalmai szerint mozdul, és a hihetet segítség, hogy fogadban legalább egy ilyen. Nézd meg, amilyen szépen viszi a többi. A nézd meg a zsakzabot, nem ahol többi, az anya pics van a finál.